Az emlékek benemelnek és fáj, de ezt úgy sem érted, amit te csak számból adtál. Most már mindent értek, tiszta szívből adtam neked mindent, de hát postán mindig mint egy utolsó férgen. Nem baj, semmi gond, mindig fel is jártam, kijárom a súlyt, meg is megcsokolom a szárat. Csak vicc, nem érek én hozzád már soha, érjen hozzád az, aki ostoba. Kerestelek téged, mert a szívem fájt, érted, de nem csált semmi ratad fel a sok képet. Étek a sok képek, mellettem voltak a testvérek. Egy nő miatt sem nézd le én őket, oh. Nem bízok nőben, soha már az én szívem most már magányosan vár. Ennyi, fog fel, nem kell ez már, csak annyi, hogy rossz napokon emlékezz rám. Átkozott könnyek, este ki a szememből, mégis elengedted a kezemből, a kifested magad. Azt szed, hogy nincs párod, azt akarom, hogy egy rohadt köcsög legyen majd a párod, fájdalmat adtál. Másról kellett neked, azt bánom, hogy a szívemet odaadtam neked. Ne aggódj, baba, fogsz te még látni, de akkor nem téged foglak várni.